Sziasztok! Megnézzük a hármas kapcsolatban lévőket, hogy mi újság az ő házuk táján, hogy vannak a kapcsolatok. Az a kapcsolat, ahol életvitelszerűen együtt élik a mindennapjaikat, és a másik kapcsolat, ahol energetikailag kötődnek egymáshoz, de valójában életvitelszerűen nem élnek együtt, még akkor sem, hogyha mondjuk egy munkahelyen minden nap találkoznak, és attól hármas kapcsolat, hogy van az egyik társ, van a középső személy, és van a harmadik személy, aki így a kapcsolatba betársul, úgyhogy ettől hármas kapcsolódás. És ahogy újabban szoktam csinálni, két részre osztom, a jobb nézhetőség kedvéért, hogy ez így úgy látom, hogy jobban bejön, nekem is. És az első részben azt nézzük meg, hogy van most a kapcsolat, az övék és az övék is, és mit tudhatunk meg arról, hogy milyen energiák mozognak ott. Aztán még a kapcsolatban lévők gondolkodását nézzük meg, azt, hogy hogyan gondolnak a másikra, milyen gondolatokat, milyen gondolatok járnak a fejükben, mit forgatnak a fejükben. Ez az első rész, és a második részben pedig megnézzük, hogy az érzelmeiket egymás iránt, és azt, hogy mire lehet számítani a következő időszakban. És természetesen, ahogy szoktam, innentől kezdve, amit tudok átadni, ami érkezik, azt mindent mondom. No, úgyhogy neki is kezdünk. Megnézzük, hogy akik életvitelszerűen együtt élik a mindennapjaikat náluk, mit lehet tudni a kapcsolatról, hogy van az a kapcsolat. Erre kérnék szépen most, hogy van az a kapcsolat, ahol együtt élnek, milyen kapcsolat az övék, mit lehet ott tudni. Úgy látom, hogy ebben a kapcsolatban, hát mondjuk úgy, hogy a kommunikáció a gyerekeken keresztül történik, ahol vannak gyerekek, egyébként pedig ahol nincsenek, ott is, egyébként pedig igencsak nagy a távolságtartás, illetve lehetséges még, hogy csak a közös munka tartja őket össze. Minden esetre úgy látom, hogy a középső személy azért viszonylag hátat fordított ennek a kapcsolatnak már, vagy legalábbis gyakran megesik vele, hogy kivonul magányába, visszavonul ebből a kapcsolatból. Na, megnézzük, hogy mit jelent itt ez az özvegy férfi, hogy hogyan vonul vissza ebből a kapcsolatból. Úgy látom, hogy amikor ő nagyon magányosnak érzi magát, vagy nagyon dühös, tulajdonképpen lehet, hogy dühös akár a párjára, akár saját magára is, akkor fordul elő, hogy ő így befelé nézzen, és akkor számba veszi azokat magában, hogy mi az, amit veszített, és ilyenkor nem áll távol tőle az önsajnálat sem, meg az, hogy jaj, a szegény állapot sem. Tulajdonképpen ez alapján én azt mondanám, hogy ő egyelőre csak a másik ember hibáját látja, és az ő tevékeny részét abban, hogy miért futott zátonyra ez a kapcsolat, azt még ő nem látja, vagy legalábbis itt nem mutatják még a lapok. Na, megnézzük még itt a katonatisztet, hogy arról mit tudhatunk meg. Lehetséges, hogy itt a harmadik személy megjelenése az újra és újra vitát generál közöttük, vagy újra és újra
amikor megjelenik közöttük, akkor egyre inkább eltávolítja őket egymástól, egyre inkább nő a szakadék kettejük között, miközben valójában a probléma ott van, hogy a saját belső lelki világukkal nincsenek ők tisztában. Itt azt mutatják, hogy itt az eltávolodásnak a legnagyobb akadálya az, hogy befelé fordulás, illetve az, hogy mind a ketten saját maguk felé fordulnak, és nem úgy, hogy azt nézik, hogy én hogy járultam ehhez hozzá, hogy ide jutottunk, vagy hogy jutottunk ide, és ebben nekem mi volt a szerepem, hanem a hogy jutottunk ide, az még csak meg is van, mint kérdés, de mint ahogy itt is látszik, és akkor ez valószínűleg mind a kettejükre érvényes lehet így most már ezzel együtt, hogy a másik mit csinált rosszul, hogy mit kellett volna. De azt elfelejtik el lekommunikálni, most is, hogy, és az idevezető úton is, hogy én mit szeretnék. Itt nagyon azt érzem, azt a fajta energiát, hogy majd a másik találja már ki, hogy én mit szeretnék, és csináljam már mindent úgy, ahogy én szeretnék. És amikor ez nem így történik egyszer-kétszer sokszor, akkor bizony elkezdünk teljesen ösztönösen visszavágni a másik félnek. És ez fontos. Vagy például, amikor egy ilyen kapcsolatban a társ részéről gyakran megesik az, hogy ő mondjuk, mindegy, hogy ő férfi vagy nő, hogy ő átmegy a cserét kategóriába. De amikor ő még ez kezdődik, amikor még nem cseléd, hanem ő csak elkezdi túltolni a gondoskodást, elkezdi túltolni a megfelelést, akkor nem tisztázza a helyzetet, hogy ez most egy rendkívüli dolog. Nem tisztázza azt, hogy most én nekem egy ilyen időszakom van, és kérlek, ezt így tekints, ne tekints teljesen normálisnak, hanem most nekem ilyen nagyon adakozási fázisom van, és egyelőre csak élvezzük ki, de hogyha a jövő héten ez elmúlik, akkor azt ne tekintsd annak, hogy én most bármitől megvonnálak téged, tehát hogy ezt így el lehetne mondani, de nem tesszük. És akkor itt most a fiatal nézőknek is a figyelmébe ajánlom, vagy azoknak, akik a párkapcsolatot majd ezután, akiknek ezután lesz párkapcsolat, hogy ezt így el kell mondani. Tehát, hogy így tisztázni kell mindig. Különben, ha nem mondja, a másik fél nem tudja, hogy ez innentől kezdve nem a természetes menet, vagy az, hogy ez nekem külön extra munkával jár. Ő nem foglalkozik ezzel. És nagyon gyakran lehet azt is hallani, hogy ugye, hát pedig én mindent megtettem, és ezt elmondtad neki? De ezt mondani kell? Igen. Szóval, hogy igen, ezt el kell mondani, hogy ez részedről egy plusz, amit mostani úri jókedvedben teszel, de ezt ne tekintse annak, hogy ez az alapfelállás ismerkedésnél is. Nyugodtan ezt el lehet mondani, hogy figyelj, ez most egy nagyon-nagyon szuper jó időszak, ezért én most túl teljesítem azt, de ezt azért nehogy ezt hidd, hogy ez nálam ez az alap. Tehát, hogy ezt így meg kell mondani. És akkor nincsenek olyan elvárások, ami aztán majd ide vezet, hogy évek, évtizedek alatt szinte már nem is tudnak egymással beszélni, mert hogy nem lettek letisztázva dolgok. Na, megnézzük a másik kapcsolatot. Megnézzük a másik kapcsolatot, hogy ott mi a helyzet, annak a kapcsolatnak, az a kapcsolat az hogy áll, ott mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról. Mit tudhatunk meg ott arról a kapcsolódásról? Úgy tűnik, hogy itt bármi is történik, megvan az elköteleződés, a kitartás egymás mellett, vagyis hogy ők minden nehézség dacára ők úgy gondolják, hogy ők azért összetartoznak, és itt a női fél részéről látom azt, a harmadik személy részéről, inkább így mondom,
hogy ő az, aki elég igen stabil ebben a kapcsolatban, de azt is lehet látni, hogy maga a kapcsolat eléggé billeg. Hiába van itt a kitartás, ettől még a kapcsolat billeg, és itt a billegést az azt jelentem, hogy hol nagyon jó, hol nagyon rossz. Na, megnézzük a bírót, hogy ez mit jelent itt. Hát, amit mondtam, tehát időnként nagyon jó, időnként nagyon rossz, tehát hogy így váltakozik ezek a dolgok, akkor még megkérdezzük a szomorúságot. Itt is vannak, megjelenik itt is annak az energiája, hogy túlzott elvárások, vagy nem is úgy mondanám, hogy túlzott elvárások, hanem hogy a realitástól elrugaszkodott, elszakadt elvárások vannak, vagy remények, inkább így mondom, remények vannak egyik-másik félnél. Lehetséges, hogy inkább a harmadik személynél vannak itt olyan remények, amelyiknek pillanatnyilag semmi realitása nincsen. És akkor javaslom, hogy amit az előbb a másik kapcsolódásnál elmondtam, azért itt mindkét részről, tehát itt a harmadik személy is, gondolja végig, hogy ő hogyan van benne ebbe a kapcsolatban. Mert ahogy ott mondtam, tulajdonképpen ez erre is érvényes. Tehát nem lehet az, hogy én most itt minden nap rózsákkal hintem a lábad előtt a földet, mert annyira örülök, hogy jössz, és akkor mit tudom én, összeköltözés megvan, és akkor nem lesznek rózsák, és a másik meg azt mondja, hogy hát de hol vannak a rózsák? Ja, hogy az akkor volt. Hát de ilyen nincs. Szóval, hogy ezt így előre meg kell beszélni. Tudom, hogy ez egy erős túlzás volt, de pont azért, hogy ezt így lássuk, hogy amikor mi végtelen örömteli állapotunkban sok dolgot teszünk, de azt valójában tudjuk, hogy azt mi nem tudnánk minden nap, akkor ezt így nyugodtan mondjuk el, hogy ez most emiatt van, és ezt tudja a másik, és ha enélkül nem kellünk, harmadik személynél, akkor ne kelljünk sima, szimpla dologban sem, mert akkor nem lesz ebből hosszú távú kapcsolat. Tehát, hogy itt most ez jön, hogy ez így összekapcsolódik, és akkor a harmadik, vagy a középső személynél is, ugye ő cseverből vederbe fog esni, és akkor vissza fog menni az előzőhöz, mert azt meg már legalább jó régóta ismeri. De itt ezt hol ilyen vagyok, hol olyan vagyok, aztán, hogyha már többet vagyunk, akkor már azt nem kapom meg. Szóval, hogy amikor nincs így letisztázva, hogy mi az, ami alap a kapcsolatban, és mi az extrák, akkor amikor kiderül, hogy mennyire eltér ez a kettő, akkor fogja magát, aztán visszamegy oda, amit már jól ismer. Nem azért, mert bunkó, hanem azért, mert ott neki kevesebb energiát kell beletenni, hogy ő viszonylag el legyen. És ez így működik, hogy a kevesebb ellenállás felé megy minden, és akkor ez fizika, és ez az energiákra a fizikai törvényszerűségek működnek. Jó, tehát, hogy így mi is egy energetikai pont vagyunk a világ mindenségben, tehát így kell, hogy tekinteni magunkra, hogy hiába emberi testbe vagyunk, ettől függetlenül mi ránk pont úgy érvényes a fizika törvénye, mint bárki és bármi másra. Tehát, hogy így ez van a háttérben, amikor visszamegy a régi kapcsolatba. És ennek így lehet megelőzni. Na, megnézzük akkor, hogy mit gondolnak ők egymásról. Hát remélem, hogy most megint talán néhány dologra rá tudtam világítani, valamiért most ez jött, de akkor megnézzük, hogy hogyan gondolkodnak, hogyan vélekednek egymásról az együttélős kapcsolatban, kettőt kérek, és először a társ mit gondol
a középső személyről, és a középső személy a társáról. Hát a társ egyes esetekben jelentheti itt azt, hogy a középső személynek az anyagi biztonság, amit ő megad neki, illetve amit a biztonságérzetet ad neki, ő arra vágyik. És ez lehet anyagi biztonság, lehet olyan fajta biztonság, amit ő rávetít, de mint az előbb láttuk, hát nagyon eltérő az, amit rávetít, és ami a valóság, de ő még ebben a rózsaszín ködben van, tehát az ő szeméről meg nem esett le, hogy a biztonságot azt nem a középső személy adja, nem az anyagi biztonság, hanem a lelki biztonságról gondolok. Tehát, hogy ez nem tőle van, hanem azt ő érzékeli így, a saját érzékelése, és ha elmegy a középső személy, az nem fog megszűnni. Illetve anyagilag persze megszűnik, de azt higgyétek el nekem, hogyha valakinek az égiek úgy gondolják, hogy ezt a leckét kell neki megtanulni, azt úgy elveszik egyik napról a másikra, hogy észre sem veszi, hogy mi történik körülötte, és ez egészen biztos. Tehát akinek ez így megvan, hogy ő neki meg kell tapasztalnia azt, hogy elveszti az anyagiak, minden anyagi vagyonát, akkor azt elveszik tőle. De itt most megnézzük, hogy miről van itt szó, úgyhogy a vágyra kérnék szépen, hogy mire vágyik még. És a pénzre is kérek. Itt sajnos azt kell mondjam, hogy itt leginkább a pénzre vonatkozik. Tehát itt nem az a fajta biztonsági érzet, hogy én a másik mellett biztonságban érzem magamat, hanem azt a fajtát mutatják itt a lapok, amikor az én életvitelemhez, az én szokásaimhoz csak úgy van meg a megfelelő anyagi fedezet, hogyha ő itt van a környezetemben, mert én egyedül nem tudom ezt megteremteni. És a gondolataiban ez játsza a fő motivum, ez a gondolataiban a fő motivum, ez a fő szerep, és egyáltalán nem az, amit az előbb mondtam, hogy ő neki érzelmi biztonságot ad ez a személy. Na, és akkor közben pedig a középső személy meg a gondolatai szintjén azt éli meg, hogy a társa nem jól érzi magát ebben a kapcsolatban, és ő sem. És ő már odáig jutott, legalábbis így azt érzékelem, hogy ő hátat fordít már annak is, hogy most a másiknak fáj, meg rosszul érzi magát. Na de nézzük itt a szomorúságot, hogy mi van itt. És az özvegy férfit is. Bizony itt megeshet az is, hogy állandóan azt hallja a társa részéről, hogy bezzeg régen, meg milyen jó volt, meg a múltnak a felemlegetése, mert akkor ezt meg azt csináltunk. Most, bocsánat, azért hallgattam el, mert jött közben egy olyan, hogy itt a felemlegetésnél nagyon gyakran lehet olyat is hallani, hogy állandóan kérdezgeti a másikat, hogy szeretsz még? Konkrétan ezt ugye a férfiak nem annyira szeretik. Ezt így, és ez megint csak azt jelenti, amit az előbb arra utal, hogy itt érzelmileg bizonytalan valaki. És attól, hogy állandóan kérdezgetem a másikat, azzal földühítem. És nem azt fogom elérni, hogy ő őszintén mondja, hanem pont az ellenkezőjét,
Itt megjegyzem, hogy a szeretett nyelvek megtanulása alap minden egyes párkapcsolatban, tehát hogy mindenki tudja a saját és a másik szeretett nyelvét, és azt használja. A párkapcsolati tagsághoz, párkapcsolati traumák oldása tagsághoz tartozó videókban, például a legutolsóban pont erről beszéltem, pont ezzel kapcsolatosan van a úgymond házi feladat, ami önreflexiót mutat, és ott szerepel az is, hogy akik azt úgy megnézik, azoknak is nem tudják, hogy mi az, azoknak elküldöm az ehhez tartozó anyagot is külön. Szóval, hogy itt erről is van szó, valamiért ez fontos volt, hogy itt most elmondjam, hogy ez itt a fejemben szólt, hogy ez a kérdés, amit sokszor feltesznek, és bizony ez már besokal tőle, hogy hazudott, hogy hazudni kell, mert hogy nem merte azt mondani neki, mert nem mert szemtől szembe konfrontálódni, nem merte azt mondani, hogy hagyjál már ezzel, hát már rég elmúlt. Tehát, hogy így nem meri kimondani. És itt a lényeg az is, hogy nyugodtan lehessen kimondani, mert ha úgy él két ember együtt, hogy már nincsen szeretet, de ők úgy döntenek, hogy ez barátság alapon működhet a kapcsolat, és ezt megbeszélik, mert esetleg vannak közös gyerekek, azt is rendben van. Csak ne az legyen, hogy hazudni kelljen, mert a másik meg mindig azon csüng, hogy tőle várja az érzelmi megerősítést, mikor saját magával kellene dolgoznia. És itt most nagyon ez is jön közben. Na, megnézzük akkor a másik kapcsolatban, hogy mi a helyzet, hogy ott hogyan vélekednek egymásról, mit gondolnak egymásról a felek. Kettőt kérek itt is, és először a középső személy hogy gondol a harmadik személyre. A középső személy hogyan gondolkodik a harmadik személyről, mit gondol róla, és a harmadik személy a középső személyről. Hát a középső személynek azt hiszem, hogy ez egy nagyon nagy lehetőség, ahogyan ő ezt megéli, ezt a kapcsolatot, illetve amit ebben a kapcsolatban lát, a harmadik személyben lát, az egy nagyon nagy lehetőség, ugyanakkor pedig itt van ez a hamisság, a hazugság is, és rákérek most, aztán utána folytatom, amit még itt érzékelek, a hamisságra kérnék először. És a gyermekre is. Én úgy látom, hogy itt nem csak a lélek szintjén érzi azt, hogy ez egy nagy lehetőség számára, hanem tulajdonképpen azzal, hogy ők találkoztak, mind a munka, mind az élet minden területén egy nagy lehetőségként éli meg. Még ott van ugye a hamisság, az pedig azt jelenti, hogy ez, amit az előbb a másik kapcsolatban mondtam, hogy ő hozzászokott ahhoz, hogy neki hazudni kell, az nagyon mélyre gyökerezett, már nagyon mélyre lement benne, és bizony ebben a kapcsolatban időnként hát alkalmazta azokat a trükköket, amit ott csinált, és azt gondolja, hogy ha azok kiderülnek, akkor itt problémát jelenthet. Ha valaki ilyen nézi, ilyen középső személyként, vagy a harmadik személyként is, akkor javaslom, hogy ezt így ki kellene deríteni. Illetve nem nagy ügyet csinálni belőle, mert nagyon sokszor van az, amikor beszélgetek, így egyéni konzultációkon, és akkor mondják, hogy de hát megint hazudott, mert megint azt mondta, amit tudom, hogy nem igaz, és akkor olyankor próbálom elmondani, hogy egyrészt az, hogy ő ehhez van szokva, másrészt pedig ő nem szeretne konfrontálódni, nem szeretne vitát, veszekedést, és ez mindig a másik személyen múlik,
hogy félnie kell neki, mondjuk a középső személynek, hogyha ő az igazat mondja, akkor félnie kell attól, hogy most behisztizik, vagy pedig azt tapasztalja ebben az új kapcsolatban, hogy itt szabadon elmondhatja azt is, hogy figyelj, most utállak, most utálom ezt a helyzetet, és utálom, hogy már megint azt várod tőlem. Tehát, hogyha ő ezt így szabadon elmondhatja, és a másik fél nem sértődik meg, hanem azt veszi, hogy most akkor beszéljük meg, hogy én most mit tettem, hogy mit kellett volna szerinted tennem, akkor ő nem így fog reagálni, és akkor ez egy idő után ez a hamisság, ez elmúlik belőle. De itt láthatóan még nagyon zavarja. És a harmadik személynél pedig hát azt hiszem, hogy itt ő benne az a kétség van a középső személlyel kapcsolatban, hogy tudnak-e vita nélkül, vagy csak úgy simán meglenni. Na, megnézzük itt az állandóságot. És a bosszúságot. És ő benne ezek a gondolatok, hogy hogyan tudnának ők meglenni, abból erednek, abból a kétségből erednek, hogy ő, nincs itt a harmadik személynél, hogy elég jó vagyok-e, hogy szeret-e igazán, mert amit csinál, abból nem mindig derül ki. Na és akkor itt az előbb, amit elmondtam, tehát itt nagyon fontos a harmadik személynél, hogy ő egy teljesen más jellegű párkapcsolaton mutasson. Nem azt jelenti, és akkor itt megint visszautalok, amiért az előbb mondtam, hogy cselédnek kell lenni, hanem azt jelenti, hogy nyíltnak és őszintének kell lenni. És ez a nyílt, asszertív érzelmeket jelentő, az asszertivitás az azt jelenti, hogy az én érzelmeimről beszélek, és nem arról, hogy te mit csináltál rosszul. Nem, azt jelenti, hogy én mit élek meg. Én hogyan érzem a magamat a kapcsolatban, én hogyan érzem magam a szituációban, és ez egy teljesen más kommunikációs nyelv, és a másik fél, tök mindegy, hogy férfiról, nőről beszélek, a másik fél nem azt érzi, hogy már megint én csináltam valamit rosszul, hanem azt érzi, hogy jaj, ő rosszul érzi magát, és akkor én ezen hogyan, mi ebben az én szerepem. Tehát ezt jelenti az asszertív kommunikáció, aminek itt nagyon nagy szerepe lenne, nem csak itt, a másik kapcsolatban is, bár ott már eléggé hát elmentek a dolgok. Na, szóval idáig jutottunk az első videó végére. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek a videót. A lájkot és a feliratkozásokat és a kommenteket is köszönöm. Hétfő este van a megfelelési kényszer elengedése, élő bejelentkezés, a leírásban megtaláljátok a regisztrációs linket, mert hogy ezt azért kérni kell, bár ingyenes, mégis kérni kell, és erről bővebben beszélek majd a videóban, hogy miért, és az egyéni konzultációra, vagy az egyéni kérdésekkel is tudtok fordulni, az ott lent a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, illetve az, hogyha már tanultatok önismeretet, és akkor ezekkel így, hát kicsit zavaros, hogy mit, hogyan és miért nincsen eredménye, akkor ezzel kapcsolatosan tudok segíteni, hogy rendbe rakjuk, így sorba rakjuk és értelmezzük mindazt a tudást, ami már bennetek van, csak legfeljebb nem tudjátok, hogy hogyan tudjátok a gyakorlatban alkalmazni. Erre szolgálott a konzultáció, vagy a korepetálás link, ami asztrológiára is érvényes, és erre a coachingra is. Úgyhogy szeretettel várlak benneteket a következő videóban, és ott megnézzük akkor a folytatást. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!